Nagy szeretettel köszöntünk titeket itt a Light City Life magazin legelső adásában. Norbi és én Hello. Arra adtuk a fejünket, hogy hát kibeszéljük az aktualitásokat, azokat a történéseket, amik mellett nem lehet elmenni szó nélkül. Készültünk egymásnak kérdésekkel, de úgy csináltuk, hogy nem árultuk el, csak a Norbi előre mondta, hogy kössem fel a gatyámat, hát mondom, jó van, lesz ami lesz, úgyhogy bele is vágunk, akkor kezdj te, jó? Ha te jó. Így ilyenekre készültél. Jó, rámad, sziasztok! Hát Kata, egy nagyon komoly kérdéssel szeretném indítani. Ja. Szerintem az mindenkit fog foglalkoztatni. Ja. Nagyon át kell gondolnod, Igen. és nagyon izgalmas. Ja. Kata vagy Kati? Ez nagyon jó kérdés. Kizárólag Kata, szigorúan Kata, elmondom, hogy ez honnan jött. Annó, mikor még nem volt, talán még az vezetékes telefon már volt, de ilyen mobil biztos, hogy nem, még gyerek voltam. És a barátnőim felcsöngettek, értem, hogy mehetek-e játszani, és valamelyik mondta, gondolom, hogy a Kati lejötte játszani, és anyukám mondta neki, hogy Kati nincs. Mindekor csörgettem, hogy haló, mert ő Kata, szóval, hogy így anyukám nem aprózta el annól ezt a kérdést. Aztán ez tovább jött velem így a felnőtt koromban is, emlékszem, hát pont Annával ültünk egy kávézóban, és már ismert minket a pince, és akkor is, szia Kati, és mit kész, és ő nem Kati, hanem Kata. Az Anna mondta, nem én, szóval Kata. Kialakult. Igen, határozottan Kata. Jó? Akkor most én jövök? Most eljössz, igen. Akkor Norbi, és nem mondom. Igen. Mit csináltok vasárnap? Hát örömtáncot fogunk járni, Na. ez biztos, tehát már... Hol? Hol? Hát valószínűleg a Tesco-ba, vagy valamelyik bevásárlóközpontban. Mentek? Biztos, tehát én nagyon örülök ennek a kinyitásnak, hogy kinyílt végre úgymond a bolt. Nem ér a korlátokat? Én gyűlölöm. Tehát gyűlölöm, azt nekem megmondják, hogy nekem mikor kell mennem, ráadásul az én munkaidőm az olyan, hogy van, hogy hajnali egyik dolgozok. Tehát nem biztos, hogy én hétköznap ki tudok menni, mint hogy a legtöbb családos ember sem tud hétköznap a gyerekek mellett elmenni vásárolni. Másrészt meg után, hogy tömegnyomor. Tehát a szombaton halál, ráadásul én budaörsi vagyok, hát két hete, meg talán még 4 hét ezelőtt is bombariadó volt nálunk ott a helyi bevásárló negyedben, tehát vicces volt, hogy megyünk bevásárolni szombaton, csak éppen valakinek ez a poén jutott eszébe, hogy bombariadó, kapufa. Bravo. Tehát azt tettük, ami otthon volt éppen ilyen felhalmozott étel. Tehát kapufát tettünk, tehát igen. És ti mit csináltok vasárnap? Én nagyon szívesen mennék. Egyébként lassan most rendezvényünk lesz, de most nem fogok tudni, meg egy konferencián leszek, viszont tudod, hogy mit nem tudok? Hogy visszahozzák ezzel az éjszakai nyitvatartást is, mert nekem egyébként az volt a legnagyobb érvágás. Tehát én tipikusan az vagyok, aki 10 óra után hasonlóképp agyament munkarendben dolgozom, és egyébként meg nem szeretem, de senki nem szereti szerintem azt az irdatlan tömeget, ami ugye sokszor van ilyen csúcsidőkben, úgyhogy én akkor szoktam menni, amikor csak az árufeltöltőkkel tülekedni. Ez nem is rossz dolog amúgy. És ezt nem tudom, lesz éjszakai újra? Szerintem nem fogják behozni. Nincsen erről szó, hogy éjszaka legyen, meg most ráadásul mindenki puffog. Nem mindenki, de nagyon sok kereskedelmi dolgozó puffog, és már tüntetést szerveznek, hogy mégis a vasárnapi nyitvatartás legyen bezárva megint. És akkor azt hittük, hogy na végre. Hát egy ország küzdött. Egy ország, igen. Hogy legyen újra. Igen, tehát azt vettem észre, az embereknek a jelentős része küzdött ezért, hogy legyen nyitva, és most hirtelen a kereskedelmi dolgozók egy ágazata, most emiatt háborog, hogy ők sértésnek veszik, hogy nekik vasárnap dolgozniuk kell. És dolgozhatnak egyáltalán vasárnap. A pénzem értek, igen. Mindegy, szerintem az annyira mindegy egyébként, hogy milyen nap. Most majd meg lehet engem kövezni ezért, de nem mindegy, hogy az egy vasárnap, egy szombat, vagy hogyha valaki olyan munkahelyen dolgozik, hogy hétfőtől vasárnapig jelen kell lenni, akkor nem tudok mindegy. Teljesen. Hogy mikor?
hát mondjuk a gyerekek nincsenek iskolában, ez mondjuk szívás. Hát igen, de magunk választjuk, nem a munkakört. Tehát, hogy én a blogomon ezt most írtam erről cikket, és kapok hideget, meleget, de én szentül hiszem, hogy nincsen rabszolgaság Magyarországon, és mindenki, én úgy tudom, nekem még így megdottak, hogy nincsen, és szabadon választjuk meg a munkát, és amikor munkakörbe elhelyezkedünk, akkor tisztában vagyunk a lehetőségeinkkel, és mit kell dolgoznunk. És az elmúlt 25 évben amúgy senkit nem zavart. Tehát mindenki tudta, hogy a kereskedelemben hétfőtől vasárnapig van egy ilyen buli, hogy dolgozni kell, és arról meg senki nem beszél, hogy aki vasárnap dolgozik, annak meg mondjuk hétköznap van szabad napja. Tehát megkapja, mert ezt úgy állítják be, mint hogyha éjjel-nappal robotolni kellene, pedig nem. Megkapja, csak másik nap. El van tolódva. Igen, ezt úgy szoktam megfogalmazni, hogy amikor te aláírod a munkaszerződést, akkor te azzal nem csak egy papírt írsz alá, hanem mindent, ami azzal jár. Igen. Egyrészt aláírod az életszínvonalat, ami azzal jár, ezzel a fizetéssel szól, de ez van, meg aláírod azt is, hogy akár vasárnap mész dolgozni, és amikor azok az emberek elkezdtek ezen a helyen dolgozni, akkor még javában mindegy nyitvatartású volt. Abszolút. És azt a nagyon sok üdvözült embert meg nem láttam, vagy nem hallottam sehol, hogy úsztok a boldogságban, mert nem kell vasárnap dolgozni. Tehát olyanokat hallottam, hogy elvesztettük a munkahelyet. De rossz, mert leépítés volt, kevesebb a fizetésünk, de rossz, mert nem láttam azt az óriás örömkitörést, hogy na most vasárnap is visszaadtam az életem. Tehát, ráadásul szerintem korlátoztak is, mert kicsit unalmas volt, nekem szalagszakadásom volt decemberben, tehát nekem műtöttek. Én kirándulni nem tudtam, tehát nekem kiesett a vasárnapi kirándulás, mert nem tudtam elmenni kirándulni, baromi unalmas volt, és én vállom, hogy nekem ilyen unalmas, szerény életem van, hogy még nincsen gyerekem, tehát én otthon mit tudtam csinálni, írtam a blogomra, néztem sorozatokat, a párommal társasoztunk, de már halálunalmas volt, barátokkal találkoztunk, de azt is igazából elég limitált helyen tudtunk, mert például a plázában már nem tudtunk elmenni, ahol még azért tök jó ilyen kis közösségi ütközőpont, vásárolni nem tudtam, hogyha rám jött egy ilyen kocakertész vagyok, tehát persze most parikat terveztünk, paradicsomokat, de hirtelen jön rám az ötlet, és az általában Fekhámra az elmúlt években mindig ilyen vasárnap reggel jön rám, hogy felkelek, süt a nap, mit csináljunk, termesszük, alkossunk valamit. Igen. De hogy semmilyen kerti felszerelésem nincs, ezért nyilván le kell menni az obiba, le kell menni a Osánba, és menni kell. Hát nem tudtam. Tehát, hogy most pislogtam, hogy most ilyenkor mi van. Igen. És előre kellett terveznem a spontán ötleteimet is, ami azért elég. Igen, ez egy kicsit igen. Ellentmondás. Ez amúgy nálam is van, de vasárnap tényleg álljon az emberre ez a szépítsük meg a nem tudom mit, és akkor nem. Majd hétfőn nem, szóval na. Ne dolgozol. Tehát, hogy hétfőn nem, tehát az kapuka. Igen. Volt Facebookon beszéltünk nagyon kedves barátommal, de ő kereskedelmi dolgozik, és ő tiltott, tehát ő petíciókat gyűjt most, hogy mégse legyen vasárnap nyitvatartás. És hát én nem voltam olyan okos érvelő, mint egy másik ismerős, aki beírta, így a nagy ellenállásba, hogy de azért vasárnaponként, amikor nem dolgozol, akkor azért te is megeszel egy kis sütikét a étteremben, meg te is ugyanúgy elmész fogyasztani, igen. Csak mondjuk azt nem Tesco-nak hívjuk, meg nem ruhaboltnak, hanem étteremnek. Mondjuk, de ők nem emberek ezek szerint. Tehát engem ez zavar, hogy ez annyira le van szűkítve, hogy akkor neked igen, neked nem, te igen, tehát hogy kicsit felborult a dolog, és én mindig azt hittem, én mondtam ennek a ismerősnek, hogy azzal érvelt, hogy jó, de nekem milyen jó, mert hogy én csak péntekig dolgozok, és mondom, nem. Én szombat, vasárnap is dolgozok, van, hogy hajnalig. És azért, mert megtehetem, és ennek örülök, nyilván ezt én választottam, de azért örülök, mert jobb életet akarok élni, több pénzt akarok keresni, és ezért hajlandó vagyok tenni. Mert ugye helyezzük perspektívába, ugye ugyanezek az emberek pár héttel ezelőtt, meg amiatt háborognak, hogy kevés a fizetés. Tehát nem akarok dolgozni, azon sértő vasárnap, de pénz sincsen. Úgyhogy még vasárnap ráadásul dupla igen, pénz, vagy nem igen. tudom, de biztos több van, persze, van juttatás is, abszolút. Igen. Én nem tudom, tehát hogy én dolgoztam még fiatal koromban vendéglátásban, aztán amikor az ember vállalkozóvá válik, minden vállalkozó tudja, hogy vasárnap dolgozni, szóval, és egyébként meg akkor tartasz vasárnapot a héten, amikor akarsz. Tehát, hogy legyen a szerda, a vasárnap, tök mindegy, hogyha már belefér az, hogy adjál magad szabadnapot, nem éresd, hogy melyik napon. Teljesen. És tegyük hozzá, hogy ugye most így vállalkozóról beszélsz,
csak azért, hogy ne kapjuk a savazó kommenteket, hogy alkalmazottként kereskedelemben ugyanúgy megkapod a hétfőn vagy a szerdán a szabadnapodat, tehát csak rajtad múlik, hogy mit kezdesz vele. Hogy akkor sírsz, hogy jaj, miért nem vasárnap, vagy pedig kihasználod, hogy tök jó, mert te meg tudsz hivatalügyet intézni, amíg másoknak szívniuk kell, vagy el tudsz menni strandra, amíg mások ott güriznek 40 fokba, tehát ez abszolút hozzáállás kérdése. Meg hát ahogyan ezt tanultuk egy megvezetőnktől annó, nincsen érted tömegnyomor az állatkertben, nincsen sehol akkor a sorban állás, beférsz normálisan. Mondom, hogy egyedül azoknak lehet egy kicsit nehezebb megoldani, akiknek gyerekeik vannak, és ugye ők nincsenek az iskolában, de előtte is megoldották. Előtte is. Igen, tehát itt 25 évig meg volt oldva, és nem halt meg az ország. Igen. Tehát ez működő dolog volt. Tehát akkor vasárnapi nyitvatartás mellett szavazunk? Mellett. Ilyen a vasárnapi nyitvatartás.